A Mérki Intézmény férőhely kiváltási projektjének lényege, hogy az intézményben élő fogyatékkal élők kisebb lakóegységekbe, otthonosabb környezetbe kerüljenek, és a szükségleteikhez igazodó ellátási formában részesüljenek. Hangzott el a Mérki Ápoló és Gondozó Otthon férőhely kiváltási projektjének záró eseményén Ökörító Fülpösön. A Mérki Intézményi férőhely kiváltás során 102 fő részére, három településen, közel 10 épület együttesben, ebből 8 új építésű, 2 pedig felújítással került majd átadásra. Ezek a lakóegységek sokkal komfortosabbak, kisebb létszámmal fognak majd működni. Ezekben a lakóegységekben 2 fős, illetve 1 fős lakószobák, életterek lesznek, és a leendő szolgáltatást igénybevelők részére megszűnik az a zsúfolt intézményi ellátási forma. Ez egy kicsit családiasabb, egy kicsit személyesebb, sokkal inkább a normális élethez igazodó körülményeket garantál az ő részükre. A projekt 10 épületéből 8 zöldmezős beruházás keretében épült, valamint 2 meglévő épületet felújítottak. Ez egy 1 milliárd 145 millió forintos projekt volt, ez 100%-ban uniós forrás, amihez a Szociális és Gyermekvédelmi Főigazgatóság 45 millió forint plusz forrást biztosított. Az új ellátási és szolgáltatási forma legfontosabb eleme, hogy a fogyatékkal élők a legnagyobb önállósággal és a legkisebb támogatással élhetik mindennapjaikat. Fogyatékos embertársainknak az életminőségét szeretnénk javítani, és azt gondolom, hogy európai mintára a 21. századi kihívásoknak felelnek meg egyrészt az épületek, amiket átadtunk, másrészt pedig azok a szakmai követelmények, amely akár a helyi lakosok, helyi társadalmi lakosok, a helyi társadalom vezetői, polgármester, képviselőtestület, és nem utolsó sorban az ide költöző emberek, dolgozókat is úgynevezett érzékenyítésen, kvázi oktatáson, képzésen kellett átesniük, hogy ne idegenként fogadják be ezeket az embereket, hanem lakótársként, akik ide jönnek élni, ugyanolyan, mint más ember, akik ide költöznek, és ez a közösségnek aktív tagjai legyenek. A Szociális és Gyermekvédelmi Főigazgatóság Szabolcs-Szatmár Bereg megyei kirendeltsége az első szakasz lezárása után újabb európai uniós forrásokat keres majd a hasonló kitagolások megvalósításához.